Sziasztok, én Balázs vagyok, és ebben a videóban egy tutorial videóval készültem nektek, hogy hogyan is kell beállítani HUD-ot a játékban, vagyis HUD-ot. Az első dolgunk, ugye megnyitjuk egy webböngészőt. Ezt a linket szépen beütjük ide, bent lesz a linkben a leírása, ezt is internetről találtam, ugye nem egy downloadra, igen, browserkoztam egy Qt-Ctrl. Igen, itt megnyitjuk, vagy megnyitja nekünk, hogy kilépünk, utána ezt lerakadjuk tálcára. Itt ezt a kis mapát megnyitjuk. C, programfájlok, mármint ahova nektek mentve van. Itt Steam, Steam Apps, Common, Team Fortress 2, TF, Custom, megnyitjátok ezt. És ezt a HUD mappát, ezt megfogjátok és behúzzátok ide. Oké, nektek sikerülni fog, most nekem valamiért hiba üzenet. Na mindegy. Igen, nektek sikerülni fog, nekem valamiért most cseszekszik. Szóval igen, ennyi is lenne, amikor megnyitjátok a játékot, utána pedig sikerülni is fog, szóval bent lesz ugyanúgy. Igen, egy kis változás is van a nyereményjátékkal kapcsolatban, mivel sokan feliratkoztak azóta, hát 2 volt, most meg van 8. Szóval igen, vagy kommentbe egy nevet szeretnénk, hogy feliratkoztam, nem iratkoztam fel, és egy Steam nevet is utána. Ezután lesz egy videó, esetleg ezt nem néznék meg sokan, és nem vennék észre, szóval igazából ennyit is akartam. Én Balázs